Én magamra zártam. Fegyveresen nézzük, hogy csinálnak. Magamra zártam. Nem egy fegyveresen, nyilván ilyen beszélek vele várjak. Yo. Can you wait a little, guys? Like 15 minutes? Hát izé, álljon ő. We're done in Ah, yeah. 15. My friend's just trying to Yeah, 15 minutes. for some frog legs selling. Yeah, just 15 minutes, okay? Yo, 15 minutes and you can come back. Okay, thank you. 15 minutes. 15 I mean, minutes, we'll okay. just wait here. We're not, Thank you. Thank you for not understanding. really in any rush. Le fog lőni. Sir, Egy helyet sir, thank you for your understanding. 15 minutes and we're gonna leave, okay? Mondtam neki, hogy 15 perc, és jönnek vissza. Ez medikes, ugye? Azért adjunk neki egy kis helyet. Ne adjál neki helyet, ne adjál Ne? neki helyet. Ne engedd bele, nem. Jó, akkor Semmit mindig nem. Jó. Elütötte a verje. Kinéztek maguknak minket. Eléggé. Mindjárt elépünk. Ez mi a Ah, franc? azt hiszem, hogy az ambulance. Nyugi. Befekszik. Oh, God. Ezek bírnak irányítani minket, nem? Look who's here. Oh, God, if I'd known. De miért elpirek hozzá? Ez komoly. Mondjak. Ne szálljunk ki senki, maradjatok a kocsiban. Én mindjárt kirabolok itt mindenkit, bazd meg. What the f*** What the f***? Hey, you How do let you know me my in. name, you bitch? Csának el a hálegyét szerintem. Holy truck. What's going on? De? Crack. Quack? Kiszáll? I think Steven's quack. We gotta go. Because, the helicopter has got no fuel coming in. Quack the man. He's flying. What are you doing here in the first place? What are you doing? The worst smelling. Hú, bazd meg. I seen you. Job. Azt hiszem Ne az valamelyik enyémet piszkáld, ne az enyémet Jó, piszkáld. tudom, ki be akartam zárni. I know that guy. Oh God. Oh God. I know that guy. Fuck yeah. Hey. Csávot ki kell rabolni szerintem. Igen? Mindjárt vezé. Hát végzett is a csávval. Tudod rá? Ha ránk hívják, akkor sincs baj, nem tudnak vele mit kezdeni. Elhúzunk a brébe. Ja, aztán el fogunk húzni, kirabolom a csávot mindjárt. Lépjünk be, mindjárt kirabolom a csávot rajtuk. Melyiket? Ezt aki itt adogatja. Igen? De addig kukoljatok. Meg. Hogy lehet így Alright sir, balfát can you nem please put your hands up? Jézus Just put your hands up please. Sir, put your hands up sir. Alright. Nem csáva el akartok kapni a fegyvert. Tiszteletnek kaphatom. Mit akar csinálni a gyerek? Várjatok egy kicsit, csináljátok a dolgotokat. Oké. Mint dolgok. Volt nála 250 000 volt nála. Ellopom a kocsijat, várjatok. Nem mi a fasznak. Hagyjad. Uh 250 000 azért volt? Kis extra money. Mit izé? Achievement. New achievement unlocked. Ez kemény volt. Meg a csába már kapta elő a pisztolyát, nem mondom, hogy van akkor szevasz. Ki mászkál? Ki Én mászkál? aludtam.
Látjam vissza a haverjam. Hatchback ide jön. Nem? Nem. Figyeled a hatchbacket? Mert akkor nem Elment, tudok. elment. Offroad volt. Azt szoktam keverni, bocsi. Nekem még Fú, 60 Geci, van. most kicsit remeg a kezem most nekem is. Ja, az durva. Adrenalin. Megöltem egy embert, bazdmeg. 250 000 lol. Ezt csába már szinte végzett vágott. Csak úri. De mondtam neki, hogy menjen el 15 perc múlva jönne vissza. Hát, hogyha nem ért rá, akkor ez van. Így járt. De hogy állsz Akkor mondjam? Ó, 157 üzél dolgok van. Nagyon lassú. Nem baj, mindjárt befejezzük. Besegítünk. Jó, ami csapról. Medik. Orka. Viszont én lehet itt hagyom az enyémet, vagy valamiket itt kéne hagyni. Miért? Hát, hogy ezért elviszük ezt a helmetet, azt azzal fogunk dolgozni. Mindjárt feltöröm a helmetet. Ja, jó. Majd a izéből a Egy ember pakoldat a ebbe az LSD-t majd. nyugatról egy ember jön az úton. Lehet, hogy csáva gyalogol vissza. Az viszont rögzítsed, hogy gec. Ja, veszem, ha már rég veszem. Látom, hogy csáva valami fut. Ez fel van gírelve. Jön egy zorka. Vagy nem zorka, mi az? Ez a szar. Hajlal itt az a hatchbacknél. Nem tudom mi víjog, de erre víjog. Ez két autó is. Erre jönnek. Nyugi. Viszont látok egy... Srácok, ki ne szálljatok, ki ne szálljatok, ki ne szálljatok. Itt egy fegyveres Igen, fegyveres. bokó. Indulunk, lépjünk. Jakukon. Oké, húzzunk innen a rettek faszba. Keleznek? Ha megvárjuk nagyjából. Fuck you shout at? Mi legyen, mi legyen, mi legyen? Whoa, whoa, Ugye? whoa. Menj el! Egyre bújjunk el valahol. A 200-at le kell tennünk 250 000. Ezt az felként 80. De hát akkor utána itt van egy jó kis hely. Jó. Csáva kijöttem Megyek ettől. középen. Hát ez viszont hordozgatta magát, nem baj? Mi? Hordozgatta magát. Nem értem. Hát hogy hordozta magát, nem? A mentővel. Hát most csávot felélesztjük egészét. Ja. Aha, ez ide beállt. Látod? Beállt ide, hogy követ. Vagy nem? Nem hiszem, csak lerobbant. Ez Lerobbant rögtön csak. Csak mert rögtön kirántotta ránk a kormány. Nekem itt mondta, hogy hé, itt még előttem. És ennek lehúzom az útról. Nem csinálhatsz olyat. Hagyjátok el engem. Az meg kicsit neki mentél. Jó. Gyorsítok, csak nem akartalak itt hagyni. Semmi nem tudok csinálni. Jó. Valahol át kéne pakolni, csak egy autóból, vagy valami, nem tudom. Nem fér bele minden egy autóba. De a pingvinek nem sok vizéje van szerintem. Az egyik autóban csak próbálom. Amúgy én már majdnem kész voltam az LSD-vel. Hát én lefőztem az autósot, megvártam. Mindjárt Várjatok nézem egy meg. picit, egy kicsit fedezzetek be. Jó. Leteszem a lóvébe, teszem, aztán majd odaadom, csak most gyorsba teszem. Jó. Egy kúp választott el amúgy a kéztől. Mi is zárjuk be a kocsinkat. Amúgy a X a gyors fék, az a kézi fék.
Mehetünk valami csendes helyre. De még mindig jobban jártam, mint a rendőrökkel. Mindjárt összepakoljuk a cuccot, hogy egy helyen. De az erdőbe gyertek. És Na, csinálom de is egy háromszöget. muszáj volt lépni, mert jött a mentő, meg a csávó fegyverrel volt, úgyhogy a haverja volt. Igen. Az kemény volt, mert lenyúltam tőle 240 ezeret. Nem kellett volna őt basztod. Hát bár lehet, hogy Nem, hát kiraboltak neki volna. el kellett volna menni, mondtam, hogy 15 perc és visszajöhetnek. Hát nem fogta fel, itt mászkáltak köztünk, hát mit vitt? Nem fogom kirabolni. Látszott, hogy adogatja a vágod. És kb. Na pont lépett volna le amúgy ez a vicc. Kapta elő a fegyvert, szóval az